Quansheng UV-K5-ös firmware frissítés következőképpen történik. Belépünk a Quanshengnek az oldalára, qsfj.com. Itt átváltunk angolra, mert kínaiul nyílik meg, és aztán itt a széle felé rámegyünk ez a Service and Supports menüpontra, kiválasztjuk a Download Center-t, majd elmegyünk a menübe, ugye először POC rádiók, digitál rádiók, majd jönnek az analóg rádiók, és akkor itt az alján van az UV-K5 zárójelben 8 menüpont, rákattintunk, megnyílik, és akkor itt vannak különböző letöltési lehetőségek, maga a katalógus, a user manual, vagyis a kezelési utasítás, a programozási szoftver és a firmware. Itt letöltjük a firmware-t, valahová letöltődik, a Quanshenghez mondjuk, elmentjük, letöltődött, rákattintunk, nagyon jó, itt van. Azt mondja, hogy keresünk egy exét, kicsomagoljuk, persze csak akkor, hogyha hagyja magát. Igen. Feltelepítjük iAgre. Rendben van. Letöltünk valahonnan kedvenc oldalunkról egy firmware-t. Aztán, nem is jól csináltam. Mert először veszünk egy ilyen, hát nekem egy Abré márkájú normál Baofeng kábel van, programozó kábel. A gép jelzi, hogy bedugtuk, sima Kenwood kompatibilis csatlakozóval, és akkor elindítjuk magát a firmware frissítő programot. Igen. Mindjárt betöltődik a program. Igen, itt a programban először is kiválasztjuk a portot, ez nagyon fontos, Connect. Itt ha esetleg nem angol lenne, akkor átállítjuk angolra, angol nyelvűre. Megkeressük magát a firmware-nek a helyét, ahova letöltöttük a firmware-t. Én favorizálom ezt az Exumer féle firmware-t, itt van a Matos féle is, de nekem sokkal jobban működik az Exumer féle. Kiválasztjuk, ott van, és akkor most tartok egy pici szünetet, ugyanis csatlakoztatni kell a rádiót. Igen, rádió csatlakoztatva van, mindig kikapcsolt állapotában, és akkor most nyomjuk itt a PTT-t, és közben bekapcsoljuk a készüléket. Itt világít a tetején a LED, és amikor ez így rendben van, akkor rákattintunk itt erre a szélső gombra. Nekem kínaiul van, de lehet, hogy nektek angolul. Rákattintunk, ott a csík az szépen elkezd menni fölfelé, a LED villog,
Igen, sikerült. És a készülék már be is kapcsolt. És rajta van az új firmware. Ennyi volt az egész. Telepítéssel együtt 5 perc.